Ilyen kicsi. Vigyázzatok le most. Na hívjátok a kutyust, akkor fogja hozzá. Én hozom a hát. Ki a négyet? Na gyere, kérem. Vagy csak kérem, Hármas. ügyesen. Na, Én a hármas. és utána te jössz, igen. Szuper. Dob! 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 Jó, hívjátok. Jöhetek már. Aha. Most akkor én helyem vagyok. Gyere, kérem. Csak hogyha szaladtok utána, akkor azt hiszi, hogy játék, és akkor nem adja vissza. Vagy kérem. Cucus, figyelj, vagy kérem. Utána eldobja a Kevin. Vagy kérjük. Kérem. Aha, tök jó. Nagyon ügyes vagy. Akkor te jössz. Aha. Nagyon! Dobhatok még egyet? Aha, mindjárt csak a kislány még mondta, hogy ő még nem dobott. De akkor hova jöjjön a kutyus? Gyere, Vacsák! Vacsák, gyere! Vacsák! Kapjuk el, Vacsák! Nem a Vacsák! Gyere, Vacsák! Gyere! Ne fussatok már úgy! Ne fussatok már! Vacsak, gyere ide! Gyere gyorsan. Jól van. Most ki jön? Csak itt? Te jössz. Nem, csak sima kekszet. De mindjárt megkapja. Ez ilyen kutyakeksz, mert csak itt nem szabad adni a kutyusoknak, mert nekik mérgező. Jöjjetek el! Gyere, kutya, jöhetek! Aha. Gyere, na én! De hívjátok, hogyha eldobtátok. Vacsák! Jól van. Oké, akkor a következő. Vacsák, itt vagyok! Vacsák! Ott van. Gyere, Vacsak, kérem. Jól van. Várjatok egy picit. Most egy kicsit hadd pihenjen, mindjárt. Na, kivel dobta még el a nyálas labdát? Ma szinten már.